Másfél évig Németországban dolgoztam, hasonlítsuk össze a magyar és a német egészségügyi rendszert egy kórállapot kapcsán. Egy vesekő, ha elindul és megakad a húgyvezetékben, az komoly fájdalommal tud járni, ezt hívjuk vesekólikának. A spontán kőtávozás a vesekő méretétől függ. Az 5 mm alatti kövek nagy valószínűséggel maguktól távoznak, az 5 és a 10 mm közötti kövek távozhatnak, a 10 mm feletti kövek pedig nagy valószínűséggel nem fognak távozni maguktól. 2018 és 19 között másfél évig Németországban dolgoztam egy urológiai osztályon, a német gyakorlat pedig az volt, hogy független a kő méretétől minden pácienst fel kellett venni az osztályra, és egy nap várakozási idő után, ha a kő nem ürült, akkor egy altatásos beavatkozás keretében a húdcsövön keresztül a követ vagy eltávolítottuk, vagy egy dupla jég katétert helyeztünk fel a vese és a hólyak közé, hogy a vizelet távozása biztosítva legyen. Ennek hátránya az volt, hogy nem ritkán a kő már magától távozott, és a páciens kapott egy fölösleges altatást és egy beavatkozást, aminek szövődménye lehet. Az előnye pedig az, hogy azok a kövek, amik biztosan nem távoznának, azok ellátása hamar megtörténik. A német gyakorlat mögött két motiváció van. Az egyik, hogy a német egészségügyi kassa nagyon sok pénzt fizet a kórházatnak a beavatkozásokért, ezért minden német kórház abban érdekelt, hogy minél több beavatkozást végezzen. A másik motiváció, hogy a páciens minél gyorsabban vissza tudjon térni a munkavilágába, és ez a gyors beavatkozásnak hála meg is valósul. A magyar gyakorlat ezzel szemben az, hogy azon kövek esetében, amik spontán valószínűleg távozni fognak, hagyjuk, hogy magától távozzon, és csak a legszükségesebb esetekben végzünk azonnali beavatkozást. Ennek előnye az, hogy felesleges beavatkozás nagyon ritkán történik, és azok a betegek, akik egy-két nap alatt kipisilik a kövüket, Németországban kaptak volna egy kórházi felvételt, egy altatást és egy felesleges beavatkozást. A hátránya pedig az, hogy előfordulhat olyan, hogy hetek telnek el, mire kiderül, hogy egy kő nem fog távozni magától, és a páciens kiesett a munkavilágából arra az időre, mire az ellátása megtörténik. Szerinted melyik rendszer a jobb? Írd meg kommentben!